Na Csumi, szevasztok! Sziasztok! Ma öcsémmel, Cafattal, én pedig Alfa One Surströmminget fogunk kóstolni. Fú, nem vagyok benne biztos, hogy akarjuk. Ez 8 hétig hordóban erjesztett halacska. Konkrétan olyan büdösnek kéne lennie, mint a rohadásnak. Ezt csak oda teszem, hogyha esetleg fröcskölne. Csak nem. De. De? Jó. Fúha! Büdi. Fú. Jó büdi. Fú, bazd meg! Ennek pecegödör szaga van Mint egy amúgy. csatorna. Aha. Körülbelül. Fú, bazd meg! Fú, Gyulus, mit hoztál ide? Én te rendelted. Fú. Ezt mire kinyitom ezzel a szarral? Jó lesz. Azt a rohadt életbe. Fincsi. Hú, ezt tényleg meg akarjuk enni? Még nem tudom. Fú, a fene az ízlésüket amúgy, megmondom őszintén. Videóban azt mondták, nagyon finom. Majd a svédek. Igen. Lehet, hogy ezek elmennek a dicsába. Nem a norvégok eszik ezt? Nem, svédek. Elméletileg svéd elvésztett, de aztán lehet, hogy norvégok. Nem, de szerintem nem tudom. A rosszabb az éjüket. A belüket, bazd meg. Az ízlésüket. Ne fröcskölj, ezt le nem mosom magamról. Fú, ez kurva büdös te. Az. Hát ha olyan az íze, mint a szaga, akkor nagyon jók vagyunk. Nem is kell teljesen kibontani, hogy már föl tudjuk pöccinteni, vagy... Persze, hogyne. Föl tudjuk remélhetőleg pöccinteni. Hát, vagy kilőjük. Na, fú, vizét nem hoztál rongyot. Hát azt nem. Megvan? Wow. Fú, de geci büdös. Majd szétbassza a kezemet. Na. Jó is. Hozd már egy rongyot. Hozok. Fú! Fú, ez kinyitva még büdösebb. Bazd meg! Fú! Nem tévedek. Adjál már egyet gyorsan. Tessék. Kösz. Na hát, srácok, így néz ki belül. Nem tudom mennyire látszik. Megpróbálom megmutatni. Na. Fú, A rohadás ide. fú, egyre jobban bassza az óromat. Igen. Hogy figyeld már, azt a kurva! Jézus Isten! És ez hogy a faszba kell lenni? Hát így megfogod és beleharapsz. Hova? Ennek csak le van vágva a feje, azt csókolom. Hát ez az. Nézd meg! Fúj! Jó szálkás. Jó bizony. Amíg a izé is benne van, ott van a tüdeje, bazd meg. Te szétszeded? Fú, hát nem, majd nyilván izébe eszem meg. Hát nem. Szálkával egyet. Hát nem. Azt a kurva de büdös. Keci. Kenyeret nem hoztál? Nem. Nézd meg, ott van benne a szálka. Azt mondják, hogy ez finom. Azt. Nézd meg, a döglegyek már jönnek rá. Bassz meg. Na jó van, engem nem érdekel a szálka. Na. Én egy párat kiszedek azért. Megnyaltad? Meg hát. Takarodjál már. Meg a kezemet is lenyomom. És milyen? Iszonyat sós. Sós? Nagyon durván sós. Tényleg? Szerelmetes szakácsnő. De nagyon. Fú, Nagyon durván sós. Oké. Hát akkor Isten. Egészség. De
Te úgy eszed? Persze, Na ex. egyszer élő. Fú, bazd meg. Uá, Nem fogom érezni, lenyelni, mert érezni, hely van szálkával. érezni a dögöt benne, bazd meg. A rohadást. Ó, Egyre. Nem, piát nem hoztál? nem. Fú, Marha geci. sok benne Azt a a szál. kurva. Úgyhogy nem közi. Ó, De úgy csak marha sós. de most már érezni azt, hogy ezt a rohadt szagot érzed, hogy mint amikor elbasznak egy állatot az útszélén és ott rohad. Hát körülbelül. Fú, bazd Ha meg. nem lenne ennyire szálkás, Akkor sem enném meg. Atya úristen. Érzem a dögszagot a számba. igen, enyém is. Fú, bazd meg. Ugyanez. Azt a kurva. Ezt a műanyagot lehet Hát, elkenyegetni. srácok, egyetek ilyet sokat, én biztos, hogy többet nem. Fú. Itt van a számba az íze. Sós. Hozzá már valami innivalót. Az... Elköszönöm. Na jó van, megyek, öblögetek. Szevasztok!